Akkor folytatom avval a videót, hogy esett egy kicsit az eső, és azt a kukoricát egy kicsit így, az ilyen alsó leveleket, ezt így lecsipkedtem. Jobban mondva már nagyobb részét le is csipkedtem, ottan kézzel felkapirgáltam, ahol olyasmi volt. Tehát a kukoricával benne. Oké, akkor jövök így tovább. Ezt nem tudom, ezt meghagyom ennek. Így annak is, hogy legyen a szára. Oké, amúgy igazság szerint már letakarítottam ezeket az alsó leveleket, legtöbb részét. Még próbálok keresni egy olyat, ami van rajta olyan, de már most nem nagyon van. Itten egy kiszáradt valami, ezt így kihúzom, hogy a betegség véget, hogy nagy tovább fertőzze. Oké, meg oké. Itt az elejében ez így, nem tudom, a cica megkaparta vagy valami, tehát a macskából vigyázni kell, tehát ezt így elcsúfította, szerintem a karmaival vagy valami, vagy nem tudom, tehát megcsikargatta a körmeivel a cica, meg aztán ebből az ilyen füveket így ki kell szeregetni nagyjából, szerintem, így, és akkor így körbe kapirgál mostan így kézzel, vagy akármivel, ami éppen a kezem ügyébe akad. Tehát akkor ilyen lesz nagyjából. Középen meghagytam egy kis utat. Na, nagyjából ennyi. Akkor itten a zöldség az már így nő szépen nagyjából. Tehát már kilevelesedett lényegében. A borsó az virágzik. Akkor ezt a cica mindig kifekszi, ezt is. Tehát ez a cica, ez ilyen növénygyilkos, mert itten alszik egyfolytában, meg ugrál, meg játszik, meg nem tudom mi. Na mindegy, ezen meg szépen nő a borsó, már most van rajta elég szépen. Virágzik, így, és akkor növeszti ezeket a szárjait ez a növény, az a borsó növény. Oké, itten kukorica, itt is így ezt az alsó szárat, ezt így lehúzom, hogy jó csinálom, nem csinálom jó, azt nem tudom. Meg itt is ilyen ezeket a porcsinfüveket kiszedem, lényegében ezeket, az ilyeneket kiszedegetem, mert ezek így nagyon gyorsan ki tudnak nőni. Oké, ez ilyen helyzetjelentés, ott a kukorica az szépen nő kifele, vissza a borsóhoz, tehát ő is nő szépen, csövezik, hát ereszti a termést, tehát már ez egész szép. Például így. Már lett belőle amúgy szeregetve egy pár szem, egy olyan fél tányérnyi le lett belőle már így szeregetve. Hát kóstolgatni, hogy jó, nem jó, nem tudom, hogy szabad-e csinálni, vagy nem szabad csinálni, de mindegy, de még ez így él a növény. Remélem még marad, amíg hoppá, itten van a hagyma. Oké, tehát ők is erősödnek már most már megfele. Akkor ez a porcsinfű, amit mondtam, hogy ez nagyon gyorsan kinő, tehát ezt így szedegetni kell. Így a növény közül, mindegyik növényhez ez megy mostan ezen a területen itten. Tehát ezeket kell így kiszedegetni, meg kikapálgatni. Hoppá, elmentem a marri, tehát ezeket így ki kell szedegetni. Oké, itten. Jó, akkor megyek egy kicsit arrébb. A hagymát nem taposom ki, mert elég sikerült. Na jó van. Akkor itten egy ilyen kötözést hajtottam végre. Tehát valahogy így nagy nehezen, nem tudom, mutatom. Valahogy egy ilyen talált madzaggal kikötöttem ezt a uborkát. Nem tudom, befókuszál-e? Így. Tehát azt oda felkötöttem. Ide. Nem tudom, hogy kell kötni, vagy valami, csak ezt az egyet így felkötöttem, majd látom, hogy a növény az mit csinál. Itten ő nő kifele, hát nem tudom, hogy mennyire fog majd nőni.
Oké. Akkor itten ezek az uborkák, ezek itten nőnek. Ezeket se kötöttem még fel. Hát lehet, hogy fel kéne, de mindegy, így hagyom, hogy a karóra. Hát, hogyha fel fog futni, azt nem tudom, hogy megtartsa magát, hogyha felfut a karón. Oké, ott a kis vándorparadicsom, azt onnat szedtem át ide, ahogy mondtam. Itt van a maradék saláta. Itten ezek a uborkák, ők is nőnek már. Ez ugyanaz a, így mutatom inkább, az az uborka, az ugyanaz az uborka, mint az egy időben lett a kettő sor vetve. Csak az egyik nagyobbra nőtt, a másik meg kisebbre. Oké, ott a maradék saláta. Oké, azok közé lett ültetve a paradicsomok. Így. Meg itt közéjük raktam hagymát, 3 vagy 4 fel, ilyen dukhagymát, vagy mit, tehát elültettem a hagymát. Oké, akkor itten a paradicsom az így ilyen lett. Itt is ezt az egyiket kikötöttem nagyjából valahogy, ezzel a madzaggal, meg ott is. Hát azt, hogy jó kötöttem ki, vagy nem jó kötöttem ki, azt nem tudom, mert azt sem tudom, hogy kell kikötni. De mindegy, ez így nő. Tehát így. Meg ott is. Tehát ez a lényeg a tesztkertnek, hogy megtudjam, hogy mi hogy van. Oké? Akkor itt a répa az már hát nő kifele. Tehát szépen nő, már nem tudom, egyelni kell közüle. Azt akkor még nagyobbra nő, vagy az alja, a töve. Akkor itt van ez a borsó. Hát ő is csöveskedik már kifele, vagy csövesedik kifele, virágzik is. Termés is van rajta, ő rajta is. Oké. Akkor ide még lett el ültetve mi ez már, ez a karalábé. Így, nem tudom, hogy azok már ott lehet, hogy a kis karalábék. Így, na mindegy, majd meglássuk, itt még én sem tudom, nem tudom, de szerintem több mint valószínű, hogy ez a kis karalábé. Ottan, tehát és nagyon szerintem ezt is nagyon sűrűre vetettem. Na mindegy, ottan látszódik. Majd kiegyeljük. Tehát itt 2 sor ilyen karalábé. Tehát lehet, hogy ő is az. Így, lehet, hogy az. Majd meglássuk. Oké, akkor itt lett a 2 sor karalábé, hogy mi lesz belőle, azt majd mutatom a videóba tovább. Oké, akkor még átmegyek majd, mindjárt megállítom a videót. Így, majd mindjárt folytatom tovább. Na jó van, akkor itten folytatom avval, hogy a bab az ide túl nőtt, tehát felnőtt ide a bab. Hát innen ekkora a karó. Hát, hogy hova fog nőni, azt már nem tudom, azt sem tudom, hogy ezt most le kell vágni, hogy ne nőjön tovább, hát most én hagyom, amerre nő. Itten a kisbab az már felfutott a fára, ez majdnem meghalt. Meg nem tudom, hát hogy túlél vagy nem éli túl, remélem. Na mindegy, ő így. Akkor itt is az egyik az meghalt lényegében. Tehát nem látszódott semmi, de most ez kinőtt. Akkor itt ő is jó nagy szárja van. Ezt nem tudom, hogy hova vezessen, már nincs karó, vagy nem akarom karózgatni tovább. Nő, ahova nő. Oké, akkor ő is nő. Hát ide tettem 3 karót is. Így, hát lehet, hogy majd ide, majd hoppá, nem tudom, majd még lehet, hogy majd hozok neki karót onnan, hogyha találok. Oké, így itt is. Tehát, hogy nő felfele. Itten, ahogy látom, erre a hosszabb karóra felnőtt a futóbab. Így, hogy milyen termés lesz rajta, azt ott nem tudom. Oké, tehát így, hoppá. Tehát ott is úgy átvezettem egy másik karóra, tehát így oda fel. Hát nem tudom, hogy jó csináltam, nem jó csináltam, azt nem tudom. Az a lényeg, hogy úgy felkötöttem oda, így. Oké, hogy az arra fog menni. Így. Az ott meg arra ment fel. Tehát meg egy másikra is. Oké? Ez is egy ilyen tákolmány.
az meg majd úgy arra fog felmenni. Így. Oké. Jó van. Ott az nő felfele. Az is jó van. Na, itten van a két vendégkukorica. Tehát ezt a szárját itt alulról, ezt le fogom szedni, így. Ezt leszedem. Így. Akkor itten van a kukorica, meg a bab házassága. Tehát itten ő olyan volt, mint hogyha meghalt volna, de viszont kinőtt utána. És ide gondoltam, teszek egy kukoricát, de viszont ő meg kinőtt. Tehát így, és akkor oké, azt arra mutatom. Jó. Jó van, akkor még egy kis. Akkor ide hoztam át, ahogy mondtam az előbbi videóban, a dzsumbujba hoztam át a két uborkát, amúgy 3-at hoztam, de az ott meghalt, vagy megdöglött, meghalt, és akkor ő meg életben maradt. Itt is támadnak ezek a porcsingfüvek, tehát itt is így szépen majd tágítom az életteret neki. Így, csak hogy homokos, azt mondom, addig, amíg nem kell, addig ezek már gyomok itten. Gyorsan kinőnek, most, hogy esett ez a pici eső, úgy megnőtek hirtelen, mint a golyó. Tehát nagyon gyorsan. Na, ezek a porcsin, ez a nagy ezeket kell. Ezek így néznek ki. Oké? Na, ő meg a uborka. Nem tudom, hogy mi lesz belőle. Remélem, hogy lesz rajta egy pár darab uborka. 1-2. Ha már így szépen kinőtt. Ezt csak úgy elengedem. Oda felfuthat a palára, arra, bárhova, ahova gondolja. Tehát oda fut, ahova akar. Szabad döntése van. Na oké, ők meg a 4 darab ajándékkukorica. Hát így ültettem őket, így sikeredett, ez csak úgy hülyeségből ide eldugdostam, mert megmaradt ez a 4 szemamonnak. Oké, és kinőtt. Tehát nem tudom, hogy majd mi lesz, majd mutatom a videót tovább erről is. Hát itten meg a kapor ültetvény. Szépen ezek itt megmaradtak, nagyjából kiszedtem körülötte a gyomot, de ez ilyen salakos, homokos, tehát mindenfajta alapanyagú föld van itten. Így, tehát itt is ezeket a porcsin kisfüveket így kiszedegetem, nagyjából nála, vagy ennél is. Így. Tehát ez meg ide, tehát így a háznak, itt esik az eső rá, annak a hátraesnék. Na, szóval ereszetből esik a víz rájuk, vagy ide. Jó. Ez egy ilyen feltöltött terület lényegében. Majd ezt is rendbe kell rakni valamikor, ha lesz rá idő egyáltalán. Úgy. Jó van. Az meg, hoppá. Szépen ott a nő kifele. Így. Na jó, folytatom a videót avval, hogy szedek egy kis petrezselymet így a ételbe, pár darabot, így. Ez ilyen picik mostan, így. Valahonnat szedek ki, mondjuk még onnat is szedek ki, így. Szépen nőnek ezek, így. Akkor innet is szedek ki. Kicsit így össze-vissza minden felül szedek ki egy kicsit, hogy legyen egyelve. Így. Oké. Akkor innet is szedek. Így. Oké. Akkor meg innet is szedek ki. Így. Jó, akkor szedtem.
Na jó van. Megvan a... Hát úgy mondom, hogy volt ilyen egyesivel leszedés, és mostan kicsit nem tudom mennyire, tehát fókuszál a kamera, szóval lett szedve megint egy pár darab róla, tehát már így, hogyha összeadom ezt is, itt is van egy szép darab, ahogy nem látszódik, nem tudom, visszafókuszál a kamera, tehát mondom, hogy ez is kezd itt már szépen nőni, nem akarom összefogdosni, tehát ő is szépen nő, és hát már valamennyi termés van ezen a tesztkerten, tehát most is lett egy maréka, a kóstoló, de most már akkor lesz további videó erről, hogyha majd nem tudom, hogy lesz valamennyi bővebb termés, de mindegy, akkor is, tehát van valamennyi termés, tehát szerintem egy főzésre való összegyűlik, tehát így, és akkor na mindegy, szóval csak ennyit akartam lényegében. És akkor benagyítjuk. Szóval ő a internet. Szépen ott énekelget. Nem jó a zoomkamera ezen annyira. De úgy látszódik, hogy ott a madár énekel. Várja a borsót ő is. Na jó. Na jó. Akkor van rajta termés, az a lényeg. Itt ennél a résznél, ennél a videó résznél, ami most látható, azt mutatom, hogy szedtem borsót. Ezt a felvétel ez nem annyira sikerült, mint ahogy kellett volna, mert recsegős lett meg ilyesmi, tehát a hangot értem, de viszont a borsóra visszatérve, tehát hogy szedtem már erről a ültetvényről, borsó ültetvényről egész szépen, tehát többszöri alkalommal, és itt látszódik, ahogy szépen nőnek a borsók, tehát kezdenek vastagodni, ilyesmi. Látszódik, hogy virágzik is szépen ahhoz képest, tehát ahogy mondom is, hogy ez egy homokos talaj, és hát így ilyen karókat tettem ide egy ilyen műanyag dobozt, sörös dobozt, ilyesmit, tehát ez ilyen jelzésnek, tehát ilyen riasztónak, hasonló dolgoknak. Tehát visszatérve ide a borsóra, hogy hát ez egy hosszú szemű borsó lenne, de viszont hát teljes mértékben nem fog szerintem kinőni, tehát úgy, ahogy a csomagon van, de viszont ad termést, tehát már eleve ezért megéri. Tehát ha már egy-két főzésre van belőle, akkor az már szerintem nagyon jó. És hát itt is látszódik, hogy már mostan például, hogyha most egy marékkal lejön, ez is egy ilyen kisebb levesnek, vagy valaminek, tehát jó, vagy semegézni is jó. Tehát nem vagyok nagyra vágyó, tehát most ennek az a lényege, tehát ahogy mondtam is, hogy ez teszt, és hát hogy mi lesz belőle, vagy mi nem lesz belőle. Tehát itten mutatom a kukoricát, tehát a borsót, és akkor egy jó nagy marékkal szedtem végső sorba. Tehát ez már egy főzésre szerintem elegendő, és hát hogy akarom mondani ezt az egészet, hogy mindenképpen megérte már idáig is, hogy ezt a borsót elültettem. Hát nem tudom, ha egy-két szedés lesz, az nagyon jó lesz. Tehát végső sorban ennyi. Na jó van. Akkor így körbe mutatok egy kicsit. Nőnek az uborkák. Ottan előrül a cica kifeküdte az uborkát, pont a legnagyobbat, ami nőtt. Mondjuk azt majd a leveleket, ilyesmiket, azokat le kell róla vágni. Itt a répa az jön kifele. Szóval itt volt mellette a retek. A reteknek a helyén van a karalábé. Na szóval, ennek az a lényege mostan, amit akarok mondani, hogy
van a karalábé. Szóval ő a karalábé, ő meg a dudva. Ezt így kiszedegetem. Így. Akkor itt is kiszedegetem. Ezt csak azért mutatom így a videóba, hogy ezt a kis füvet, ez nagyon szemtelen, mert ez mindenhol kinő nagyon gyorsan. Ezt valami porcsinnak, vagy valami ilyen fűnek mondják. Csirkéknek nagyon jó, vagy valami, de a növényeknek annak nem jó. Így. Meg amúgy is sűrűn van. Hoppá, lehet, hogy most kiszedtem egy karalábét, ezt vissza kéne valahogy. Hoppá. Addig beszéltem. Na, szóval ezt megcserélem a kezemet, és akkor ő lesz az. Mondjuk sűrűn van, végső sorban kiszedhetném, de azért így visszaépítem, hát hogyha... Hát ezt jó kihúztam. Hát... Jó, erős gyökere van, akkor ezt így meg is hagyjuk, nem bántom. Tehát, így, hát, hogyha lehet, hogy pont ő lesz a legjobb karalábé jelölt. Azért hagytam így egy kicsit sűrűbbre. Egy az, hogy kicsi a kert, ezt a magot én nem akarom, hogy akarom mondani, tehát, hogy azért legyen biztos, ami biztos alapon, hogy kinőjön, mert ezt mondom, ahogy mondtam, ez ilyen nagyon homokos talaj. Ez meg ilyen karalábé, tehát állítólag valami jó minőségű, zárójelbe jó minőségű, mert a olcsó bótba vettem. Nem tudom, hogy most hogy mondjam. Na szóval az a lényeg benne, hogy ezeket a porcsinfüveket kell kiszedni mellőle, mert ezek nagyon gyorsan nőnek. Most szedtem ki, nem tudom, valamelyik nap, és akkor ez így nagyon gyorsan megnőtt. Ebbe a sorba, tehát ő a karalábé, és akkor itten már úgy ritkábbak. Tehát itt ritkábban sikerült elültetnem, de viszont itten meg már az utóját ezt ilyen sűrűbbre szórtam. Tehát így, és akkor úgy szoktam, hogy mindjárt mutatom én ezt, hogy van egy ilyen botom például, és akkor így a közeit így megkapálgatom. Nem tudom, ezt én találtam ki magamnak, de gondolom mások is csinálják, vagy nem is tudom. Tehát, ahogy mondom, ezt tesztkert, ezt mindig hozzáteszem így a mondani valómba. Tehát, hogy az a lényeg benne az egészben, hogy ebben a homokos részen, hogy tud kinőni a növény. Ezt, hogy mondjam, aki ilyen tapasztalt kertész, azt tudja. Én ezt lényegében, ahogy szoktam is mondani, olyanoknak próbálom mutatni, akik még egyáltalán nem kezdtek bele ilyen növénytermesztésbe. Lényegében én se kezdtem bele sose. Tehát valami oknál fogva ez valahogy kimaradt nekem is ez a növénytermesztés, meg az ilyesmi. Jó van, oké, amikor kicsi voltam, akkor olyan helyen voltam, ahol ezt növesztették, tehát termeltek növényeket, meg mindent, csak hát valahogy utána úgy került a sors, hogy én nekem ez teljes mértékben kimaradt, tehát mint egy kisgyereknek, vagy nem tudom, akarkinek, bárkinek, gondolom sokan vannak így. Tehát. Pedig még nem is olyan helyen szoktam lenni, tehát kimondottan falusi helyen, stb. Helyeken szoktam lenni, tehát az mégis kimaradt. Tehát van ez így is. Tehát aki még így nem kezdett el így kertészkedni, vagy valami, hát nem tudom, majd ebből alapján leszűri magának, hogy most ő elkezd, vagy nem. Tehát én ezt így minden nélkül próbálom csinálni, tehát mutatni, hogy nőnek ki ezek a növények, tehát igazságosan úgy, ahogy valójában van, tehát ez így van, ahogy mutatom, tehát zárójelben, aki elhiszi, aki nem, tehát így ott nőnek ki fel akkor a lábék. Így. Tehát ez június közepén kellett elültetni ezt a május vége fele ültettem el, rosszul mondtam, tehát május vége fele ültettem el ezeket a karalábékat, és már nőnek kifele egy pár nap, nem sok, tehát egy pár nap alatt kinőtek. Tehát az a kérdés, hogy teljes végig, tehát teljes mértékben, amikor már lehet fogyasztani, hogy úgy annyira kinő-e. Na jó, van most egyelőre ennyi, és akkor majd folytatom tovább a videót, mert ha sokáig beszélek, akkor meg nem lesz a videóknak hely, mert így is már nagyon tele vagyok a felvételekkel, és nagyon sok van, ami nem is lett jó se hangba, semmi, tehát ami rosszul sikerült, tehát nem tudom, lehet, hogy ez se sikerül, amit most mondok. Tehát most egyelőre ennyi, azt akkor már innen folytatom tovább. Tehát most én karalábérú
vagy a karalábét gyomlálását csináltam itt ebbe a kis videó részletbe, majd meglátom, hogy mennyi marad belőle. Na szóval ennyi. Jó van, itt folytatom a videót avval, itt az uborka résszel folytatom tovább. Itten szépen nőnek kifele az uborkának az alsó levelei, meg ott látom, hogy állítólag az már uborka. Ottan itten lenyírtam a leveleket, nem tudom, hogy mi, valamiért lenyírtam. Itten nőnek kifele a levelek. Na szóval az a lényeg benne, hogy melyik is volt az. Hoppá, mindjárt megnézem. Szóval ő elborult, tehát itt járt a cica és kiborította, tehát már ő nem bírta az állást. Szerencsére úgy borult ki, hogy nem tört el a szára, és most nem tudom, hogy mutassam, mert egykezezek megint. Tehát egy ilyen lepedőből kivágott madzaggal, hoppá, honban, tehát ólóval nyírtam el a madzagokat. Az a lényeg benne, hogy kikötöttem így, nem akarom, hogy vagyok én, tehát így, és akkor, hogy kikötöttem az uborkát körülbelül, hát átmennék a másik oldalra, akkor nagyon jó lenne szerintem. Tehát ottan látszódik, hogy oda kikötöttem. Oké, meg most már így a paradicsomot is így kezdem kikötözgetni, mert ők is nagyon nem bírnak lábon állni. Szerintem mindjárt őtet is kikötöm. Tehát körülbelül itten valahogy kikötöm, nem tudom a leveleket, nem merem annyira nyírkágozni, meg akarni, mert tudom, hogy nyírni kell, csak hát azt nem tudom, hogy pontosan hogyan. De majd így mindig folyamatosan nézek utána nagyjából, és akkor úgy majd próbálom leutánozni azokat. Nem teljes mértékben, csak annyira, amennyire nekem szükséges. Tehát nem utánozni akarok senkit se. Itt meg nő a kis áthelyezett paradicsom. Ott még maradtak saláták. Tehát ugyanaz a vetés, de viszont az az uborka akkora, és itt nincs nagy távolság, az meg csak akkora. Lehet, hogy pont ők lesznek majd a jók. Amarra a kukoricák azok szépen így elindultak, ott a borsó. Na jó van, szóval akkor így folytatom majd innen. Na jó van, akkor folytassam avval a videót, hogy van ez a zöldség, meg a petrezselyem, de mondjuk az is petrezselyem. Hát nem tudom, az is zöldség, meg az is zöldség nekem. Teljesen mindegy, de valamelyiket petrezselyemnek mondták. Melyik az, azt már én nagyon nem tudom. Na az a lényeg benne, hogy én ebből szedegettem le, így, tehát ilyen kis leveleket, tehát magyarán mondva így ritkítom, tehát mondjuk ólóval szoktam, tehát most ez egy ilyen egykezes mutatvány lesz, cserélek kezet közben, így, és akkor nagyjából mutatom, hogy vagy mit mondok. Tehát az a lényeg benne az egészben, hogy itten nyírok ki egy szálot, mondjuk ezt két kézzel szoktam csinálni, így, hoppá, és akkor hogy van, tehát ott van, hogy egyet nyírtam, ott van, és akkor így megyek szépen sorba, tehát van bőven, szépen kinőtek, tehát kézzel így szoktam, hogy megfogom, egy kicsit elhúzom, és akkor így a körmömmel, ahogy akinek van, akkor az így le tud egyet tépni, és akkor lesz egy ilyen zöldsége
Úgyhogy a zöldség a szépen nőtt, szedtem még egy kis borsót, most kezd újra éledni ottan a borsó. Tehát a borsóról csak annyit, hogy ő már lényegében egy-két levesre valót adott, tehát ő már teljesítette a feladatát végső sorba, tehát amennyit én gondoltam, de még azért még nőnek ottan, még nem tudom, tehát látszódik is, hogy ottan nő rajta a borsó. Oké, és akkor visszatérve ide a zöldség, vagy igen, a zöldséghez, akkor tehát innen is így szeregetek ilyen nagyobbakat, így most a körmömmel csak a... És akkor így szépen kijön, tehát... És akkor megy a levesbe, vagy ahova kell éppen, petrezselymes krumplira, mondjuk. Oké, tehát... És akkor... Tőle egy kicsit megcsípom, és akkor már jön is le, és akkor lesz egy szép petrezselyem. Oké, nem tudom, hogy a gyökere az majd milyen lesz, azt meg hát szedem a tetejéről az zöldet. Nincs recept, hogy szedem, vagy hogy nem szedem. Az a lényeg, szedem lefelé a zöldeket, amennyit csak tudok így levesbe, ilyesmibe. Így, vagy esetleg akinek tudok, annak ajándékozok belőle egy pár darabot, vagy igen, pár darabot. És akkor annyi. Tehát ez egy ilyen kis tesztket, ahogy mondtam. Tehát majd innen folytatom tovább a videót. Úgyhogy ez a zöldséges rész volt, tehát a zöldség is az szépen növöget. Hoppá, tövestül nem akarom kihúzni, hagy a gyökere, hagy fejlődjön. Okay. Tehát ennyi. Ezt is itt a töviné szoktam ki gyomlálni nagyjából. Ilyen vannak itt is ilyen, ez a szokványos porcsimfű, mondjuk mostan nincsen, hál' Istennek. Elkiszedtem, de azok, tehát van itt is például, így, hogy mutassam, tehát az ilyeneket. Tehát így, az a porcsimfű, az akkor azt így ki szoktam így mellőle szedegetni. Ezt meg beleteszem a ételbe. Tehát ennyi. Na jó, ez volt a zöldség tényleg. Na akkor megint egy kis folytatás itt a videóba. Nagyon fúj a szél, nem tudom, hogy milyen lesz a hang. Az a lényeg benne, hogy ebbe a videó részletben, hogy a paradicsom elkezd kifele virágozni. Körülbelül így kötöttem meg, tehát ekkora lett itt a szára alulról. Hát a bot az elég kicsike, mert ekkora, tehát egy nagyon pici, de majd lehet, hogy tenni kell egy valami hosszabb botot. Hoppá, valamit letérdepeltem. Szóval ottan megint szépen virágzik paradicsom. Nem tudom, hogy jó magasságban vagy nem. Hát a uborkák meg kezdenek valahol kinőni. Így. De mindegy, most az a lényeg, a paradicsom a lényeg. Tehát itten van neki árnyék, tehát tetején hagytam ennyi levelet, nem tudom, hogy jó. Meg itt a tetejénél kezd kijönni tehát a másik paradicsomvirágok, vagy a többi paradicsomvirágok. Oké, és akkor most egyelőre ennyi, és akkor így szépen ottan nő. Mert még hogyha egy picit így elmegyek ide, nem akarom rázni a kamerát annyira. Tehát ez a pici paradicsom is elkezd virágozni, ezt így meghagytam, nem tudom, hogy jó vagy nem jó. Majd ahogy nő, akkor az alsókat vágom le. De már annyira babrálni nem akarom. Szóval itt is nő kifele szépen a... Hoppá, várjunk, kerüljük meg egy kicsit. Így. Hoppá. Tehát itt szépen nő a paradicsom. Paradicsom? Paradicsom, igen. Paradicsom virág. Még egyelőre. Ottan, tehát nem tudom, mennyi látszódik benne, pont háttól vagyok a kamerának. Így. Jó van. Oké, és akkor ott van benne. Egy kicsit elhúzzuk, hogy látszódjon. Tehát mostan ezt a babültetvényt próbálom elmagyarázni. Nem tudom, hogy ott mennyi látszódik ott a háttérben. Így nem ráncigálom így a kamerát össze-vissza, hanem csak inkább beszélek benne. Majd megfordítom amúgy a kamerát. Na szóval az a lényeg benne, hogy ez egy, hát nem egy, hanem több futóbab, mint ahogy
mondtam a videónak az elejébe, hogy tehát, hogy itt van 3, 6, 9, hát 11 bokor, mi ez már, futóba. Most ennek az a lényege, hogy hát ott látszódik is a karó, hogy ilyen össze-vissza mindenfajta, itt is tehát össze-vissza mindenfajta karót csináltam, de ezt nem így kellett volna igazság szerint, hanem ilyen háromszögbe, és akkor arra botot áthúzni, és akkor arra kellett volna levezetni tehát ezeket a futóbabokat. Na mostan mit is akarok én ebben mondani? Azt, hogy ez olyan kegyetlen gyorsan fut, hogy egy pár nap alatt így össze-vissza elkezdett kanyarogni itt mindenfele. Oké, hát ennek is az alját, vagy hát nem tudom, a zuborkának vagy akármelyiknek, így ami ilyen rossz levél, meg ilyesmi, azt így lecsipegetem, és akkor, hogy ott az aljánál, hogy szokták mondani, hogy levegő járja az alját, tehát hogy ne rohadjon le. Na mindegy, akkor fordítok egy kamerát, ott fenn meg a madárka az elkezd énekelni, majd mindjárt megmutatom, hogyha minden igaz. Egy pillanat fordítom a kamerát. Oké, akkor folytatom tovább a videót. Szóval nem tudom, megpróbálom úgy, hogy nem rágott ezt a kamerát, mert ez így nagyon fixen van mostan. Kicsit így körbe fordítani, amennyire tudom. Szóval így, oké. Ottan látszódik, hol van a kezem. Szóval ottan, hogy fut felfele arra nagyon. Ottan. Oké, most kéne, hát fut felfele, és akkor ott arra, ha visszafordítom az egészet, akkor ott is látszódik, hogy nagyon szépen tehát nagyon szépen fut felfele ez a futóbab. Na mostan akkor egy kicsit a kamerát még mindig próbálom, csak nehogy elbukjon, így kicsit lefele is fordítani, megpróbálom nem gyorsan. Oké, és akkor így valahogy ott is, hogy látszódik, hogy ott szépen kinőtt, és akkor itt mindjárt megyek egy kicsit felfele, hogyha bírok. Nem akarom hirtelen elpattintani a dolgokat, egy kicsit megengedem a technikát. Oké, zsinórt közben nem akarom fogni annyira, és akkor ottan megy felfele arra. Szépen ottan. Úgy. És akkor ottan meg úgy odáig. Tehát az is egy ilyen, úgy mondom, az is egy ilyen farúr, vagy inkább az egy ilyen műanyag cső. Tehát van itt vas, fa, tehát mindenfajta cső van itten, így ledugdosva. Tehát ezt nem így szokták csinálni, csak ezt mostan én szokom így csinálni. Vagy mi lesz vele, vagy hogy nő ki, vagy mi nő ki belőle, vagy milyen bab lesz, vagy nem tudom, tehát ezt én sem tudom. Az a lényeg, hogy nagyjából ottan a földet próbálom most mutatni, hogy ottan próbálom kigyomolni, tehát, és akkor lényegében ennyit is akartam én mondani lényegében, hogy ez a bab ez nagyon gyorsan fut, úgyhogy aki ilyet vet, hát annak tényleg valami jó kis oszlopot vagy támfalat kell csinálni, mert hogy akarom mondani, tehát hogy ez így ez nagyon kókány munka, hogy én csinálom, de remélem, hogy nő ki bab. Ez egy ilyen tesztkert, tehát nem nagy termelés, nem is ilyen háztáji termelés vagy valami, tehát ez csak úgy teszt, tehát hogy tud kinőni így a földbe ez a bab. Tehát ez egy tesztkert csak lényegében. Meg hát ahogy szoktam mondani, hogy ez egy nagyon homokos terület. Tehát ennek ez a lényege. Tehát most egyelőre ennyi. Köszönöm szépen a figyelmet. Legyen szép napod. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel. Adj egy lájkot, és akkor kommentelj, szólj hozzá, mondd el a véleményedet. Köszönöm szépen a figyelmet.
Na jó van, akkor egy rövid bejelentkezés, hoppá, belement a kéz. Na szóval, akkor egy rövid bejelentkezés, hát nem bejelentkezés, hanem csak egy ilyen elmondás. Na az a lényeg benne, hogy tehát így, ahogy itt van, ahogy mutatom, kezd kifele nőni ott az alján az uborka. És ezeket az uborkákat, vagy ezt a uborka ültetvényt, vagy ültetést, vagy palántát, jobban mondva, így kikötözgetem. Most ez a munka, tehát már onnan az elejétől kezdve, ahogy látszódik, most nagyon fúj a szél, ahogy ott látszódik az elején, ott elejétől kezdve felkötözgettem, szépen haladok így erre, így. Tehát ott látszódik, hogy oda fel van kötve, nem olyan szakszerűen, de az a lényeg, hogy nem fúj el a szél. Majd ő is ugyanígy lesz felkötve. Nem tudom most, hogyha tudnák cserélni kezet. Így, oké. És akkor mutatom, tehát ezeket a leveleket ezt leszedem, itten. Ezt is leszedem. Tehát így, nem tudom, hogy jól csinálom, csak hát nagyjából ritkítom így a levelet, akkor itten ezt a részét itten, ezt is leszedem. Például ennél az esetnél, ennél a levél, így. Oké. Akkor ezt is leszedem. Így. Jó. Itten van egy ilyen kis, nem tudom mit, ilyen levélkihajtás, azt leszedtem. Akkor ezt a futót, ezt leszedem. Van, amikor jól jön ez a futó, hogyha oda belekapaszkodik a karóba, de nem mindig, mert megfojtja a növényt. Na mindegy. Akkor úgy gondoltam, hogy ezt a felső részt itt meghagyom, eztet, még esetleg ezt a két levelet, de viszont ezt az alsó tesztet még itten leszedem. Tehát ezt így leszedtem, és akkor így egy ilyen kis uborka lesz, és akkor ezt próbálom majd ide valahogy megállítani, tehát ehhez a karóhoz. Tehát ide kötök majd egy madzagot, tehát úgy, mint ahogy itt van. Hát remélem, hogy nem folytja meg annyira, ki tud majd jönni onnan. Tehát már nagyon kiengedem, akkor elcibálja a szél. Na jó van, akkor őnállom megint ugyanaz a helyzet, tehát a felsőt azt meghagyom lényegében, és akkor itt az alsónál majd szedem lefele ezt a levelet. Tehát nem tudom, hogy mennyire tudom mutatni, tehát remélem nem nyírom ki a növény, így ezt leszedem nagyjából, és akkor, hát nem tudom, én ilyen közelbe hagytam a főthöz az uborkát, de hát ha nő valamekkorára, akkor én már szedem le, tehát nem tudom, hogy itt megrohad, vagy nem, vagy legfeljebb teszek alá egy nálont, vagy egy papírt, vagy nem tudom mit, valamit, és akkor ottan jönnek kifele az uborkák. Tehát már most így kezd virágozni, tehát ott is, tehát szépen nőnek kifele az uborkák. Tehát ennyit akartam mondani. Igen, és még akkor nem tudom, hogy azt jó csinálom, vagy nem jó csinálom, csak most egykezezek mindent, tehát a mikrofon minden a kezemben van. Na szóval ezeket a leveleket, meg általában hát valahova mondjuk, lehet, hogy hülyeség, de így mondjuk ide a paradicsomnak ide az aljába, így megpróbálom így mindig elásogatni ilyen tápanyagnak, mivel hogy ez nagyon homokos az a föld. Tehát így megpróbálom csinálni. Így, ja, még maradt egy levél. De mondjuk ezt ide is lehet végső sorban ő neki is visszatáplálni. Hát nem tudom, hogy jó ötlet, nem jó ötlet. Ja, hoppá, nem is jó helyre mutattam, szóval őtet így visszatáplálni, tehát őnek is, hoppá, mutatom inkább. Teszek bele neki ilyen uborka levelet. Na jó van, nagyjából. És akkor kezdenek ottan nőni. Tehát most egyelőre ennyi. Nem az oldalt meg megint kötöm ezeket, már ezek is kezdenek már növögetni. Már az például ottan virágzik is. Tehát nő az uborka rajta. Így. Tehát
Nem tudom, hogy mennyi lesz rajta, de hát remélem, hogy egy-két, ahogy szoktam mondani, egy-két zsíros kenyérhez lesz egy kis uborka, vagy egy kis uborka saláta. Na jó van, egyelőre ennyi.